nem örülsz. Az a durva, hogy tavaly Becsi Mariában 5 napon keresztül hajtottam, hogy találkozzak vele, idén minden nap láttam kétszer, most meg itt is van. Mikor megláttam az üzenetet, de így, hogy Goszpa Mike, akkor tudtam, mert még végig sem olvastam, hogy amikor megláttam, hogy ez a két szó, akkor már tudtam, hogy ez csak a Gergő. Köszönöm, hogy vagy. Elnézést, hogy ilyen jó, ezt láttam, igen, ezt láttam. a bártyának feltétlenül. Most rá!